Sziasztok! Én Renátó vagyok, és a mai videó azoknak lesz hasznos, akik allergiásak vagy kevésbé tiszta levegőjű helyen laknak, mint például városban, és légtisztítót keresnek, mert otthon tiszta levegőt akarnak szívni. És légtisztítóból is a legjobbat szeretnék, és belefér a vásárlási keretükbe. Ez itt a Dyson Big Plus Quiet Formaldehid. Ez a típus bizony minden szempontból a légtisztítók csúcsa jelenleg. A videóban megmutatom, hogy milyen, és egy 10%-os kupon is van hozzá a hivatalos hazai forgalmazó webshopjában, a premiumshop24.hu-n, szóval vágjunk is bele! Ha megveszed, egy ilyen dobozban fogod kapni, és az összeszerelése pofon egyszerű lesz, igazából 2 elemből áll. Külön van csomagolva a gépháza és a felső része, a csomagolóanyagok eltávolítása után a felső részt csak rá kell pattintani, és igazából készen is vagy, már csak konnektorba kell dugni, lehetőleg a helység valamelyik sarkához közel. A kábel egyébként 1,8 méter hosszú. A mellékelt távirányító pedig a gép oldalán kialakított mágneses részhez pattintható, és már használható is. Nézzük is meg a külsőt. Hát ahogy láthatjátok, elég méretes darab, de a nevében is benne van, hogy Big. Premium márkához híven komolyan meg is van tervezve a külső, nyilván ez azért szubjektív, de szerintem elég menőn néz ki, hát ezt nem kell rejtegetni a lakásban, futurisztikus, az biztos. Körülbelül 12 kg egyébként, de a mozgatása könnyű, mert kis rejtett krekeken gurul. Van rajta középen egy bekapcsoló gomb és egy kijelző, az oldalán pedig egy mágneses rész, ahová a távirányító csatlakoztatható fel, az oldala pedig lyukacsos, így szívja be a levegőt. A felső részének az oldalán vannak a szenzorok, feliratokkal is jelzi, hogy miket tud érzékelni, másodpercenként figyeli a levegő minőségét. A szenzoros felhozatal egyedülálló, a legtöbb készülék ezeknek a felét sem tudja, van formaldehid, nitrogén-dioxid, illékony szerves vegyületek és káros szagok, finom szemcsés anyagok, szállórészhecskék részére is érzékelő, ilyen listát más légtisztítókon még nem láttam. A formaldehidet pedig tudtommal egyáltalán semmi más nem tud érzékelni, általában csak porrészhecskék és gázok, melyeket a többiek felismernek. A formaldehid azért is speckó dolog, mert az a modern házakban szinte mindenütt jelen van, a falakban, tehát a gipszkartonfalakban, textilekben, fabútorokban, a faparkettában, ragasztókban, falfestékekben vagy különböző tisztítószerekben. Ez az egyetlen elérhető légtisztító, ami ki tudja szedni a levegőből. A Dyson azt mondja, hogy ez a készülék teljesen közömbösíti a formaldehidet. A tisztított levegőt az pedig itt fent tolja kifelé. Ja, és gyerekesek, figyelem, olyan pici rács van rajta, hogy ha van gyereketek, nem fog tudni beledobni semmit, ami higgyétek el, hogy jó dolog, a saját légtisztítómat már nem egyszer kellett szétszerelnem, miután felülről a rácson titokban bedobott valamit a 2 éves kisfiam. Szóval ezeken az apró rácsokon tolja kifelé a levegőt, és egy elég speckon megtervezett Coop aerodinamikának hívott légszállító rendszere van. 2 oldalról szívja be a levegőt, valahogy ezt belül egyesíti, és végigvezeti egy csatornán, és egy irányított sugárban löki ki nagy teljesítménnyel, minimális zajjal. Ez olyan áramlatot hoz létre, hogy 10 méterre is megmozgatja a levegőt, és úgy szívja be, hogy cirkulál a szobában a levegő. Ezt egy elég látványos videón demozza a gyártó a sajtóanyagban. Azt mondják, hogy a szoba távolabbi szegletéből is behúzza a koszos levegőt. Ez a gép úgy van megtervezve, hogy ennek a hatásnak az eléréséhez nem lehet a szoba közepén elhelyezni, hanem gyakorlatilag valamelyik sarokba kell tenni, lehetőleg 1 méterre a falaktól, hogy hatékonyan tudjon dolgozni, és akár 100 négyzetméteres teret is tud kezelni. Az elhelyezésre tehát figyelni kell. 3 féle tisztítási mechanizmus van benne. Az a rengeteg érzékelő, ami bele van építve, detektálja a különböző részecskéket a levegőben, és szükség szerint magasabb fokozatra kapcsol, ha automatikus módban használod. Ez egyébként az energiatakarékosságnak is jó, mert csak szükség esetén tolja fel a fokozatot. A beszívott levegőt 3 féle szűrőrendszeren tolja át, mire itt fent ugye kiengedi. A szűrés egy teljesen zárt HEPA H13 szabványú rendszer, a külső
réteg egy üvegszálas HEPA szűrő, ami mikroszkopikus méretű 0,1 mikronnál nagyobb részecskék 99,95%-át megköti. A második réteg egy speciális szénszűrő, ami megköti a gázokat és a szagokat. Legbelül pedig egy katalitikus szűrő van, ami a formaldehidet semmisíti meg, azt vízzé és széndioxiddá alakítja. A fent kifújt szűrt levegő az pedig már teljesen tiszta lesz. Nyilván én műszerek hiány nem tudom mérni, hogy amiket a Dyson állít, az úgy van-e, de szerintem higgyünk nekik. A Vacuum Wars Amcsi Tech csatorna porszívókon kívül egyébként légtisztítókat is mér műszerekkel, és eléggé meggyőző eredményeket kapott ez a Dyson. Például egy füsttel beborított szobánál 39 perc kellett neki, hogy a füst előtti levegőminőséget adja, a többi tesztelt légtisztítónak átlag 73 perc kellett ehhez. Egy hermetikusan lezárt helyen pedig gázokat kellett megsemmisítenie, amit ez a gép 64 másodperc alatt teljesen megoldott, amire azt írja a Vacuum Wars, hogy a tesztelt 30 légtisztítóból 28 nemhogy ennél lassabban, hanem egyáltalán nem tudott megoldani. Szóval hát ezek alapján eléggé hihetőnek tűnnek a Dyson tesztjei, de nyilván labor eredményekkel is alá vannak ezek támasztva. Egyébként a szenzorok is eléggé érzékenyek, körülbelül 15 méterre, hogyha a konyhában tisztítva van a konyhapult tisztítószerrel, néhány másodperc múlva már érzi is a Dyson, és magasabb fokozatra kapcsol, de így van ez mindennel, parfümmel, vagy akár sütés közben keletkező füstökkel is, ez azonnal reagál rá, pedig tényleg elég messze van innen a konyha. Zajszint terén pedig tényleg nevezhető quietnek, csendesnek, ahogy a nevében van. Alacsony ventilátor fokozaton szinte nem hallható, például most sem hallom, maximumon pedig ilyen 55-56 decibelt mértem, és ilyenkor tényleg mozog a levegő ebben a nagy térben is. Összehasonlítottam a korábbi Philips légtisztítómmal, maxon van némi különbség, 65 decibel körül van a zajszint, és közben csak egy 2-3 méteres sugárban érzem, hogy mozgatja a levegőt, szóval érezhető a különbség a Dyson javára. Nézzük a kezelését, és hogy hogyan is dolgozik. A bekapcsoló gombbal lehet bekapcsolni a gépet, és egyből ott folytatja, ahol abba hagyta. Azon a fokozaton kapcsol be, aminél kikapcsoltad, és a kijelző az pedig egyből mutatja is a levegőminőséget. Láthatjátok, hogy most zöld, tehát minden rendben. Távirányító is van hozzá, ezzel lehet irányítani. A következő funkciókat tudja, van ki- és bekapcsolás, ventilátorsebességmód, ebből egyébként 10 fokozat van, beállítható a légsugár iránya is, lehet vízszintes 25 és 50 fokban is szórni a levegőt, valamint van automatikus mód, ebben érdemes egyébként használni, mindig a szükséges mértékben pörög fel így, illetve van egy információ gomb, ezzel a méréseket lehet léptetni, valamint a szűrők állapotát és a beállításokat lehet behozni. Az időzítővel lekapcsolás időzítőt kapcsolhatunk, a holdacskával pedig éjjeli módot, hogyha esetleg a készülék hálószobában van elhelyezve, ilyenkor nagyon csendes módra kapcsol és elsötétíti a kijelzőt. Ez a BP03-as modell rendelkezik beépített Wi-Fi-vel is és app kapcsolattal, a My Dyson appal könnyedén összepárosítható. Ehhez csak az eszköz hozzáadására kell nyomni, és a légtisztító kijelzője mellett tartani, majd végigmenni a lépéseken, és végül megadni a Wi-Fi jelszót, és már kész is. Az app ugyanazokat a funkciókat adja, mint a távirányító, csak így bárhonnan vezérelhető, valamint a légminőségi adatok részletesebben és visszamenőleg is leolvashatók. Ez a felület fogad, itt mutatja a lakáson kívüli adatokat is, légminőség, hőmérséklet és páratartalom, illetve légszennyezettség, valamint a házon belüli adatokat is, láthatóan elég nagy a kontraszt a kettő között. A főbb funkciók itt alul találhatók, de ha a távirányító ikonra bökünk, akkor gyakorlatilag a távirányítót is megkapjuk itt a telón. Ha felfelé suhintunk, akkor a mérések láthatók, visszamenőleg is, és tételesen láthatók a mért adatok.
Ehhez fontos, hogy a beállításokban a folyamatos adatgyűjtés be legyen kapcsolva. Tökéletesen látszanak a kiugrások, amikor például főzés, takarítószerezés vagy szellőztetés volt, főleg az illékony szerves vegyületeknél láthatók ezek. A beállításokban egyébként az is látható, hogy a szűrők állapota hány százalékos, mikor kell azokat cserélni. Az ütemezés menüpontban ütemezéseket lehet beállítani, hogy mikor, miként kapcsoljon be magától, és mikor kapcsoljon ki. A hangvezérlés menüpontban pedig Siri, Google Home és Amazon Alexa kapcsolat állítható be. A My Dyson app szuperül használható, nekem csak egyetlen egy bajom van vele, hogy visszamenőleg csak egy héttel láthatók az adatok, ami számomra érthetetlen, hogy miért nem rakja el heti, havi, meg éves bontásban is. Karbantartás, ez pofon egyszerű. A felső részének a hátulján van egy kis gomb, amit megnyomva lepattintható a készülék teteje, és már csak a burkolatot kell felemelni a két kis piros fül megnyomásával, és megtaláljuk az egyik szűrőt. Ez egy HEPA szűrő, ez köti meg a szilárd részecskéket a levegőben, ugye a 0,1 mikronnál nagyobb részecskék 99,95%-át befogja. Ennek a cseréjét körülbelül 5 évente kell elvégezni. Ezt leemelve az aktív szénszűrőt találjuk, ami körülöleli a gépet, ez semlegesíti a szagokat és a gázokat. Ezt legkésőbb 2 év használat után kell cserélni. Belül van a katalitikus szűrő, ez a fém cucc, ez karbantartásmentes, a gyártó örök élettartamot mond rá. A szűrők egyébként ahhoz képest nincsenek vészes árban, hogy 2, illetve 5 évet is kibírnak, a HEPA szűrő és a szénszűrő is 39.990 forint jelenleg. A karbantartás ennyi, más dolog nincs vele, nyilván érdemes néha leporszívózni a külsejét, mert ugye tele lesz porral, mivel azt szívja be, illetve a porszívózás után esetleg nagyon enyhén nedves mikroszálas kendővel át lehet törölni. Légtisztítókból elég nagy a választék, vannak ilyen picike, kompakt készülékek, nagy tornyok is, mint ez. Tényleg rengetegféle márka, rengetegféle specifikáció. A Dyson egy prémium márka, azt viszont mindenképpen tudjuk róluk, hogy motorokat, ventilátorokat, azokat nagyon magas szinten tudják elkészíteni, és a motor és a ventilátor rendszer, ami ebben van, ez teljesen páratlan. Ráadásul egy olyan szűrőrendszer van benne, ami szintén egyedülálló, és ez a motor ezzel a teljesítménnyel és ezzel a szűrőrendszerrel játékszerré teszi a többi gépet, még az én légtisztítómat is, ezt az egyébként 280 000 forintba kerülő Philipset is. A teszt alatt számomra teljesen egyértelmű volt, hogy a Dyson, na ez egy más liga, de persze azért árban is a prémium márkák a csúcs készülékekért ugye elkérik az árat, listaáron 420 000 forint. Ezt inkább befektetésnek nézd a tiszta levegőbe, hogyha ennyi pénzt tudsz szánni erre a gépre, akkor ez tökéletes lesz neked. Igazából nem tudok negatívumot mondani rá, maximum néhány funkció hiányát, ami például az olcsóbb Dysonokhoz képest is van. Ugye a torony stílusú légtisztítók azok tudnak oszcillálni, 350 fokban úgymond forogni, amivel a hűvös levegőt tud a teljes szobába ugye tolni. Nyáron ezek kvázi ugye egy ventilátoroként is tudnak funkcionálni. Ez nem tud forogni, igaz, érezhetően mozgatja a levegőt így is, valamint vannak a Hot and Cool modellek, amik pedig meleg levegőt is tudnak fújni, ami ősszel vagy télen azért kellemes lehet, ez viszont ilyen funkcióval nem rendelkezik. Ezeket egyébként nem hátrányként mondom, csak így figyelemfelhívásként, hogyha ezek a funkciók számodra fontosak, akkor például vannak a Dyson kínálatában olyan modellek, amik erre is képesek. Én tényleg nagyon rég használok légtisztítókat, többel volt már tapasztalatom, volt Sharp, Philips, Győr belvárosában élek, az ablak alatt kint autók mennek, van smog, hogyha már itthon vagyok, legalább tiszta levegőt szívjak, na meg főleg így augusztus-szeptember környékén, a pollen szezonban eléggé allergiás is vagyok, és allergiás szemcseppel, Landinnel, meg Lord Estinnel élek, és az allergián nagyban tud segíteni azért egy légtisztító. Jelenleg 3 van itthon, ez a nagy Philips a nappaliban, és 2 ilyen pici a hálószobákban. Amikor takarítom a szűrőiket, látom, hogy mennyi koszt összeszednek a levegőből, hát legalább ez sem a tüdőnkbe kerül. Ennél a gépnél pedig tényleg érezni, hogy tisztán tartja a levegőt,
talán segíthet az egészségünkön, vagy az allergián. Szerintem ez a termék, ez zseni, aki megteheti, vegye meg, hogyha jó légtisztítót keres. A videó elkészültét a Dyson kizárólagos hazai importőre, a PremiumShop24.hu támogatta a tesztkészülék biztosításával, amit ezúton is nagyon szépen köszönök. A PremiumShop24.hu felajánlott ismét egy 10%-os kupont nektek nézőimnek, amit most bármilyen légtisztító vásárlására fel tudtok használni 2024. szeptember 30-ig. A kupont a videó leírásában lévő linken tudjátok megszerezni, a hírlevelükre való feliratkozással ez egyből le is vesz 42 000 forintot a Big & Quiet árából, de az olcsóbb modellek ára is értelemszerűen kedvezőbb lesz. A könnyű összehasonlíthatóság miatt bevágok ide egy táblázatot, hogy mi a különbség a Dyson légtisztítók között, a PremiumShop24.hu Budaörsi úton lévő exkluzív bemutató termében pedig szakértői tanácsadás mellett ki is próbálhatók, tesztelhetők, megvásárolhatók a Dyson légtisztítók, vagy otthonról a PremiumShop24.hu webshopon keresztül. Ez nem egy sima viszonteladó üzlete, hanem a kizárólagos hazai Dyson importőré, élvezve a teljes gyártói támogatást. Ti mit gondoltok ezekről a légtisztítókról? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek dobj rá egy lájkot, és iratkozz fel, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép a napotok, viszlát a következő videóban!